10-15 éven belül problémás lehet a nyugdíjak kifizetése, ezt mondták szakértők a tényeknek. Mivel egyre több lesz a nyugdíjas és egyre kevesebben dolgoznak, kérdéses, hogy az állam ki tudja fizetni a nyugdíjakat. A KSH Népességtudományi Intézetének munkatársa szerint elképzelhető, hogy meg kell emelni a nyugdíjkorhatárt. A Bankmonitor elemzője azt mondta, Magyarországon csak nagyon kevesen, 10-ből 1-2 ember spórol a nyugdíjas éveire. Hát, hogy pontosan mennyi lesz, azt előre megmondani nem tudom. 10 év múlva megy nyugdíjba, de hogy akkor mennyi pénzt kap majd havonta, még nem tudja. Ez az egri nő azt mondja, pár éve rendszeresen félretesznek egy összeget, mert az állami nyugdíj szerinte kevés lesz. Akkor is szeretnék, talán nem leszek még annyira öreg, szeretnék még könyveket vásárolni, színházba menni, és nem vagyok benne biztos, hogy erre elegendő lenne ez az összeg. A nyugdíjasok több mint fele ma minimálbér körüli összegből él, ennek ellenére kevesen. Magyarországon 10-ből 3-4 ember takarékoskodik. És ebből a 3-4 emberből mondjuk 1-2 az, aki rendelkezik nyugdíjcélra félretett hosszú távú megtakarítással. Pedig a Bankmonitor elemzője szerint kérdés, hogy 10 év múlva miből fizeti majd az állam a nyugdíjakat. Egyre több lesz ugyanis a nyugdíjas, viszont egyre kevesebben dolgoznak majd. Pessimista becsléssel mondjuk még 10 évig nem fog borulni a nyugdíjkassa, optimista becsléssel meg még 2040-ig nem fog borulni a nyugdíjkassa. De hogy borulni fog, az egészen biztos. Tovább fogják emelni nyugdíjkorhatárt. Gál Róbert Iván nyugdíjszakértő szerint a 70-es évek közepén születettek, vagyis a Ratkó unokák nyugdíjba vonulása boríthatja föl a nyugdíjrendszert. Ez a 2030-as évek végére várható. Akkor vagy kipótolja az állam a nyugdíjalapot, vagy más intézkedést hoz. Azáltal viszont, hogy a dolog akuttá válik, valami eleméhez a nyugdíjrendszernek hozzá kell nyúlni, és a politikailag legkönnyebben kivitelezhető, és tulajdonképpen a legkevésbé fájdalmas és legkevésbé ártalmas megoldás az a korhatár fölemelése. A szakértő szerint érdemes többet költeni az oktatásra és az egészségügyre, mert ha képzettebbek és egészségesebbek az emberek, tovább maradnak a munkaerőpiacon.